Sziasztok! Szép jó napot kívánok mindenkinek! Boldog új évet! Ismét! Örülök, hogy találkozunk ilyen gyakran a Tisza partmoziban. A nemzetközi közönség találkozóknak elérkeztünk a negyedik részéhez. A Nyitva című vígjátékot fogjuk együtt megtekinteni, és a vendégünk Nagy Pál Orsi, aki Budapestről jön hozzánk, a filmnek a rendezője, és ő fog nekünk egy kicsit mesélni a filmet követően, a filmnek az előéletéről, hogyan készült, mit lehet róla tudni. Nagyon jó szórakozást kívánunk a filmhez, és még egyszer március elején fogunk még találkozni, akkor pedig a Rossz versek című filmet fogjuk nézni, és ez Reisz Gábornak az alkotása, akkor ő lesz a vendégünk. Úgyhogy további szép napot, és kívánom, hogy utána legyen egy jó beszélgetés a filmet követően. Na hát akkor egy tapsot szeretnénk kérni az Orsinak, a Nagy Pál Orsi, a film rendezője, ki megérkezett hozzánk Budapestről. És pont meséltem neki, hogy hallottam a nevetéseket, és egyszerűen jókedélyű volt szerintem mindenki végig a film alatt. És ha egy pillanatra jól láttam, akkor te is feltűnsz a filmben? Jól láttam? Igen. Asszisztens? Igen, van egy cameóm a filmben, a kórházi jelenetben. Én vagyok a nővérke, aki csúnyán néz. Uh-huh. A leherre, amikor ő megnézi magának a kis csajt, akit a Lénárd Laura játszik. Akkor jól láttok. És itt közben, miközben beszélgetünk, nyugodtan szakítsatok minket félbe és kérdezzetek. Visszamenjünk egy kicsit itt a film kezdése előtti időre. Itt rövid film, tévéfilm és egészest, vagy tévésorozat és egészest és film. Ez volt így nagyjából így a karrier utat, ha jól láttam. És hogy ha jól olvastam, akkor először ezt egy drámának írtad, és vígjáték lett belőle. Igen, hát ezen a forgatókönyvben dolgoztam, vagy 5 évet, ami egy kicsit hosszú idő. Általában 1-2 év alatt szokás megírni egy forgatókönyvet, egy nagyjátékfilm forgatókönyvet. Csak 2 dolog történt, egyrészt egy csomó más munkám adódott menet közben, és ezek miatt mindig csúszott az írás, másrészt pedig nem találtam a fogást a sztorin. Tehát nagyon szerettem volna nem monogámiával foglalkozni egy filmben, és nagyon sokféleképpen kezdtem el megírni ezt a sztorit, és nagyon különböző verziók kezdtek formálódni. És egyik sem működött, egyik sem tetszett valahogy. És aztán jött egy ilyen megvilágosodás pillanat, amikor a pár dramaturg író barátom, akikkel mindig elolvastattam az összes verziót az ő legnagyobb örömükre, és már mindennek elmondták, és akkor így azt mondták nekem, hogy figyelj, annyira viccesen meséled el a saját szerelmi, magánéleti bénázásaidat és mizériáidat, mi lenne, hogyha ennek a sztorinak is ez lenne a hangvétele? Nekem ez eszembe se jutott, mert szerintem ez egy tök komoly téma. Tehát szerintem minden, ami párkapcsolat, meg szerelem, az nagyon komoly téma. De erre az unszolásra hallgatva azt gondoltam, hogy na jó, akkor kipróbáljuk. És akkor nem tudom, hogy honnan jött nekem ez az első jelenet, amit így megírtam, az a tükrös jelenet volt a fürdőszobában, amikor felrajzolják, hogy áll a szerelmi életük, illetve hát a szexuális életük, ahogy teltek az évek, és csináltak egy grafikont a tükörre. Ez volt az első jelenet, amit ebből az új verzióból megírtam, és akkor annak úgy éreztem, hogy annak úgy az egy jó hangvétel, az egy jó tónus, és akkor ez indított el. Hát akkor vígjátékként jobban is funkcionál, így utólag azt mondod. Hát szerintem még nagyon sok filmet lehetne csinálni erről a témáról, akár ugyanezzel a felállás, ugyanezzel a szereplőkkel, meg hát lehetne tök más szereplőket is. Tehát nem mindegy, hogy az ember az elejét, egy nyitásnak az elejét mutatja meg, ami még vicces, kínosan vicces, vagy mondjuk egy jóval későbbi állapotot, amikor már csak dráma van, tehát amikor már az van, hogy fúha. Mindenkinek sok a veszteni valója. Vagy mi van akkor, hogyha ez egy gyerekes családban történne meg ez a nyitás, mert hogy ez is elég gyakori. És akkor nyilván kicsit magasabbak a tétek. Tehát az inkább dráma. Abszolút sok végkimenetele lehet egy ilyen
Persze, tahány párkapcsolat, annyi fajta végkimenetele lehetne. Milyen típusú rendező vagy? Láttam a Verk filmet az oldaladon, és ott azt láttam, hogy jobbra, balra mész, instruálod őket, nyilván ahogy egy rendezőnek kell. Mikre szoktál odafigyelni a nagy játékfilm vetítés kapcsán? Gondolom mindenre, de hogy mégis azt emelték ki a Verk filmben a szereplők, hogy egy-egy ilyen pillanat vagy beállítás kapcsán, amiket mondtál nekik, az abszolút annyira jól instruálta őket, hogy egyből tudták, hogy mit, hogy kell csinálni. Tehát nagyon kérdéseket mondtak a színészek, igen, abban a Verk filmben, nagyon meghatódtam tőle. Tehát én úgy keveredtem a filmkészítés közelébe, hogy én ennyi idős koromban, mert ti most gimnazisták vagytok, gondolom én, minimum 16 évesek vagytok, mert az a karika, ugye vagytok 16 évesek, mert ha nem, akkor bajba leszek. Szóval, hogy én ennyi idős koromban diák színjátszós voltam a suliban. Én győri vagyok, és a győri diák színjátszás az ilyen nagyon nagy múltú, és mindenki benne van, és szóval, hogy az egy nagyon klassz dolog, és én azt rögtön első gimiben elkezdtem csinálni. Tehát én eredetileg színház fele orientálódtam. Persze nem mertem jelentkezni a főiskolára, ami azóta már ugye nincs is, de úgy végig ott motoszkált bennem, mert én játszottam, tehát színpadon játszottam, ott úgy kezdődött ez az egész, és aztán megrendeztem is egy előadást, diák színjátszós előadást. Akkor megállapítottam, hogy szerintem rendezni sokkal nehezebb, mint játszani, de hát ezért érdekes, vagy ezért is még érdekesebb. Viszont úgy döntöttem, hogy én egy ilyen polgári pályát fogok választani magamnak, szóval én nekem nincsenek színészek, meg filmesek a családomban, én ebben nem születtem bele, és én azt gondoltam, hogy az ember ebbe vagy beleszületik, vagy nem lesz filmes, meg színész, meg ilyenek. Ez nem igaz. Képzeljétek el, hogy lehet bekeveredni ebbe a szakmába a családi felmenők nélkül is. Nekem ez egy nagy vargabetűvel sikerült, mert én ezt az egészet feladtam, és azt gondoltam, hogy ez ilyen diák dolog, meg gyerekes, vagy nem tudom, ez nem az igazi élet. Az igazi életben az embernek normál pályaválasztást kell csinálnia, és mivel a szüleim közgazdászok, ezért gondoltam, hogy akkor én is megyek közgazdásznak. Így is lett. Életemben nem dolgoztam közgazdászként, de nagyon-nagyon érdekes dolgokat tanultam, de nagyon hamar kiderült, hogy engem valahogy a kreatív pálya vonz. És aztán én reklámügynökségnél kezdtem dolgozni, mint producer, és még producer lettem, és abból keveredtem. Tehát reklámfilmből keveredtem a film oldalra, de nem is ez volt a kérdés. Csak azt gondoltam, hogy hát, ha ez érdekel titeket, mert ennyi idősen én például teljesen meg voltam zavarodva, hogy kell pályát választani. Abszolút, és szerintem az itt ülő diákok nagy része majd pályaválasztás előtt áll hamarosan. És szerintem bátran kell pályát választani, bármi lehet. Szerintem nem kell eldönteni semmit, szerintem ez egy olyan hülyeség, hogy 18 évesen senki nem tudja, hogy mi akar lenni. Szerintem is nagyon. Ez nem egy ilyen, nincs. Tényleg, tehát hogy így szerintem ez egy nem jó elvárás, mert még annyira sok mindent kell tanulni az élettől, egymástól, hogy odáig eljusson az ember. Tehát én 28 évesen jelentkeztem a London Film Schoolba. Tehát én akkor döntöttem el, hogy én filmet szeretnék tanulni. Még azt sem döntöttem el, hogy filmrendező leszek. Én csak azt tudtam, hogy engem ez rettenetesen érdekel. Akkor már ugye sokat forgatásokon, tehát gyártásvezetőként, meg lótifutiként, már mindent csináltam forgatáson, reklámokon. De nem, az nem művészet, vagy nem úgy alkotás. És én azt tudtam, hogy engem az érdekel, de akkor nekem már volt egy karrierem, és akkor én 28 évesen azt mondtam, hogy ez biztos, hogy ez így nem lesz jó. Ez nem lesz jó, hogy nincs semmi kreatíva az életemben, és akkor mindent itt hagytam. Felmondtam, az nagyon vicces volt, mert kimentem a suliba felvételizni Londonba, és már a visszafele úton pár nappal később jöttem haza, és már akkor kaptam egy e-mailt, hogy felvettek, és ott a repülőgépen ültem hazafele, jövet, és még pont meg tudtam nézni az e-mailt. A repülőn mellettem ült egy ilyen csomó turista csaj, akik angol turisták voltak, akik jöttek Budapestre bulizni, és én meg ültem a gépen, megkaptam az e-mailt, és ott helyben úgy elbögtem magam, hogy az egész sor azt hitte, hogy valami rossz hírt kaptam, és baj van. És akkor utána meg mindenkit meghívtam egy italra, mert hogy izé van ünneplés. De akkor 28 éves voltam, nem 18. Nagy különbség.
Tehát akkor itt a színészi pályád is segített abban, hogy hogyan kell instruálni. Ugye hát én azt gondolom, hogy... Én azt gondolom, egy kicsit én nagyon vacak színész lennék, szerintem. Valószínűleg mindent túljátszanék, nagyon. De erről az egy jelenetről, ha megvan ez nektek, akkor még rövid volt a hajam, szóval tényleg az, hogy én ott állok, az egy kép van összesen rólam, hogy állok a lehel a Bálint mellett, és nézek előre, és dobok neki egy ilyen rosszalló pillantást, és ezt fölvettük úgy, hogy ugye én nem láttam magamat, tehát az operatőrt, a Herbai Mátét kértem meg, hogy nincs időnk visszanézni, mondja meg, hogy milyen volt az első felvétel. Adjon instrukciót. És így lement a felvétel, ment a jelenet, vége volt, én kiszóltam, hogy hát ennyi, és így kinéztem a Mátéra, hogy na, milyen, és ugye a Máté egy kamera, és így kihajol, és csak ennyit mondott, Orsi, sok. És akkor ennyi, ez volt az instrukciója, hogy túljátszottam. És akkor megcsináltuk még egyszer, akkor szerintem nem csináltam semmit, na, az került be. Szóval igen, ez a hátterem, ezért van egy picivel talán több közöm a színészekhez, mint egy olyan rendezőnek, aki csak a filmes, technikai oldalról jön. Minden esetre ők arról számoltak, hogy nagyon hasznosak voltak a tanácsok, amivel elláttad őket, és... Hát, szerintem ez a legfontosabb, tehát két fontos feladata van a rendezőnek, az egyik az az, hogy instruálja a színészeket, tehát kihozza belőlük a legjobb alakítást. Ehhez az kell, hogy ők nagyon megbízzanak benned, abban, hogy azt is megmondod nekik, hogyha nagyon rosszul játszanak, nem csak azt, amikor nagyon jók. Tehát, hogy ha nem mondod meg nekik, hogy rosszul játszanak, de ők érzik, hogy rosszul játszanak, mert ezt egy színész tudja, vagy érzi, akkor elkezdik saját magukat rendezni. Tehát azért nagyon fontos visszajelzést adni, azt is, hogyha nem jó valami, mert ez kell a kölcsönös bizalomhoz. De ez az egyik legfontosabb feladat egy rendezőnek. Te a Várfilmben arról is szó esett, hogy a film meg lett rajzolva minden egyesen. Mesélsz nekünk egy kicsit erről, hogy ezt hogyan kell elképzelni? Meg lett rajzolva, azok az én Irka firkáim, igen. Én nem tudok jól rajzolni, de én ilyen pácika embereket szoktam csak. Ezt úgy hívják, hogy storyboard. Ez egy ilyen kötelező házi feladat, amit meg kell csinálni. Úgy készülünk fel a filmre, hogy minden egyes... Ugye nekem minden jelenet megvan a fejemben. Én tudom, hogy azt hogy szeretném látni, hogy szeretném megmutatni, és hogy ezt ne csak én tudjam, hanem neki más is, ezért ilyen kis skicceket szoktunk csinálni együtt az operatőrrel. Ezzel mutatjuk meg egymásnak, meg aztán később a stábnak, hogy melyik hol legyen közeli, hol legyen tág, milyen legyen egy kameramozgás, melyik ilyen szögeket használunk. Ez számomra nagyon érdekes, mert gondolom minden rendező máshogy nyúl a... Tehát storyboard, ezt, azt gondolom, ezt van. Ezt mindenki csinálja, vagy hát ma már mindenki csinálja, meg nem, ezt szerintem mindig is mindenki csinálta, nagyon ritka az, hogy ez nincs. Persze van, az volt az iskola, amikor még az volt, hogy majd improvizálunk, és majd kimegyek a forgatás reggelén, és majd akkor ott megálmodom, hogy mi legyen. Ilyen ma már szerintem nincs, és csak egy nagyon kevés rendezőnek adatott meg, hogy ilyen lazán dolgozzon. Úgy kell elképzelni, hogy nem tudom, voltatok már valaha forgatáson? Van bárki, aki volt már forgatáson? Azért ez sok ember, tehát hogy ez egy aránylag kis produkció volt, mert ugye itt és most játszódik, vannak mix helyszín, de nem túl sok színész, nincs túl sok tömegjelenet sem, szóval ez nem egy nagy film, már hogy büdzsé szempontjából. Ez egy ilyen 50-60 fős stábot jelent. Az nem nagy, színészből meg volt vagy 50. Az mondjuk egy kicsit sok ahhoz képest, hogy mennyit látjuk őket a vásznon, mert ugye nagyon kicsi szerepekben is színészeket kértem fel. De egy nagyon méretű forgatásban 100-150 emberrel dolgozol együtt, és nincs idő nem tudni, hogy mi legyen. Tehát igen, persze pontosan be van osztva az időm, és pontosan meg kell tudni mondani, hogy erre most ennyi időt szánunk, aztán átállunk, arra annyi időm van, nincs több, tehát nagyon, nagyon észnél kell, nagyon tudni kell, hogy mit akarsz. Beszéljünk egy kicsit a főszereplőkről, hogy találtál Leherre és Csillára? Színházi színészek? Igen, hát Magyarországon mindenki színházi színész, tehát ugye ez szokott lenni egy ilyen állandó, szerintem nagyon uncsi vesző paripa, vagy van egy ilyen mondás, hogy a magyar színészek azok nem jó színészek, mert színházi színészek, és nem tudnak filmen játszani.
Szerintem ez nem igaz, szerintem nagyon-nagyon jó magyar színészek vannak. Az igaz, hogy a többségük színházban játszik, tehát általában társulati tagok valahol, abból élnek, tehát az a havi fix bevételük. A film az, azt sose tudod, hogy ez lesz-e vagy nem. Tehát, hogy arra nehéz egy életet felépíteni, hogy na most beválogatnak egy sorozatba, vagy egy filmbe, vagy nem. Szóval én megértem, hogy a színészeknek szeretnek egy ilyen biztos állást, ami a színházi társulati tagság. Az, hogy másképp kell dolgozni színpadon meg filmen, az teljesen érthető, ez világos. Akinek szerencséje van, annak több tapasztalata van ebben, mert kisebb kora óta, tehát mondjuk a főiskola óta már sokat játszik. Nem igazán tanítják Magyarországon a filmszínészetet. Tehát, hogy ez egy hibája a rendszernek, hogy a legtöbb film, a legtöbb színész az úgy végez a suliban, hogy nem igazán ért a filmszínészethez, az menet közben tanulja meg. De ez szerintem a rendező felelőssége. Tehát én azt gondolom, hogy nem jó. Tehát nem a színész rossz, hanem jó az alakítás, hanem a rendező nem. A rendezőnek nem sikerült ezek szerint a dolgát jól végezni, szerintem. Akkor őket ki kellett kérni szó szerint a színházból, vagy mikor forgattatok? Hát mi nyáron forgattunk, úgyhogy ez nem volt olyan nehéz, bár manapság, mert nyáron is hakniznak a színészek, úgyhogy sőt, igazából nyáron forgat mindenki, tehát akkor másik produkciótól kell. Tehát most már versenyzünk a színészekkel, most biztos látjátok, hogy elképesztő mennyiségű tévésorozat forog, magyar sorozat indult be az utóbbi 10 évben. Hát régen nem ez volt, tehát régen megjelent az HBO évente egy sorozattal, és neki örült. Most meg csak az RTL-en forog évente 3 nagy sorozat, TV2 legalább szintén 3, most az HBO is beindult, és most, tehát rengeteg forgatás van most. Egyébként nagyon ajánlom a filmes szakmát, rengeteg beló van. Tehát itt nálunk ilyen hiány szakmák vannak most. De hogy igen, a színészeket azokat úgy, őket castingoljuk. A lehet, nem kellett castingolnom, mert a Lehel benne volt egy kis játékfilmemben, amit évekkel korábban rendeztem, egy icipici szerepet játszott benne, és nagyon, annyira ügyes volt, és annyira tetszett, ahogy dolgozik, és annyira... Szóval én akkor azt gondoltam, hogy Jézusom, mert ez a csávó, ez iszonyatosan jól tud drámát is, tud vicces is lenni, sokszor láttam színpadon is, sokszor láttam filmekben, mindig mellékszerepeket kap, sose kap főszerepet. Mert hogy ez biztos látjátok, a Lehel nem túl magas. Tehát akkor, mint én, sőt lehet, hogy még nálam is egy picit alacsonyabban, ugye fiúban nem túl magas. Tehát, hogy mindig a Nagy Ervin, meg ilyenek kapják a főszerepeket, és ő meg mindig a vicces mellékszereplő. De én azt gondoltam, hogy ebben a csávóban van, bőven van annyi, hogy főszereplő legyen. És remekül működött a kémia a két főszereplő között, és szerintem nagyon jól sikerültek a humoros jelenetek, tehát hogy egyáltalán nem... Köszönöm szépen. Ritle, hogy ők most, nem tudom, tehát csak színházi szereplők, vagy hogy mondjam, színészek, hanem hogy jól működött a kamera. Hát azért a Lehel forgatott a Kincsemben, ő volt az egyik, tehát a lovas csávó ő volt, aki mindenkivel lefekült meg. Tehát egy csomó filmbe szerepelt, csak mondom, nem főszerepként. A Csilla tényleg nem, a Radnai Csilla, őt még azóta nézegettem, amióta járt a főiskolára, az SFR-re, vagy egyetemre, és még ottani vizsgaelőadásokba szúrtam ki magamnak, meg aztán a Nemzeti Színházban láttam őt sokat, meg egy-két kis filmben. És behívtam castingra, és nagyon-nagyon-nagyon jó volt. És akkor összeeresztettem őket, meg kellett nézni, hogy ők hogy működnek együtt, és tök jól működtek együtt. És hát remek mellékszereplők is vannak azért, Tenki Réka, Onódi Eszter, Péter Fibori, velük milyen volt együtt dolgozni? Hát nekem az volt a szerencsém, hogy én ebben az időszakban, vagy ez a film, úgy készült a film, hogy én előtte már az előtte levőttem ilyen 4-5 évet non-stop végig forgattam sorozatokban, meg kis filmekben, és nagyon sok mindenkit ismertem már, mert hogy már dolgoztam velük, és alapvetően szerettek velem dolgozni, tehát jó volt velük a viszonyom. Tehát ez a film, a többi szerep, az nem lett castingolva, mert mindenkinek kiosztottam fejből. Tehát, hogy tudtam, hogy nagyon szeretnék megint a Jordán Adéllal dolgozni, meg az Ötvös Andrissal. Szerintem azt gondoltam, hogy ezek zseniális páros lehetnek. Hát a Borit azt minden filmemmel bele kell rakni, úgyhogy nyilvánvaló volt, hogy akkor ő lesz a vagány, szexi csaj. Mert ő eddig majdnem minden munkámban szerepelt, nekem ő szerencsét hoz.
És a többiek is mindig jöttek, hogy már dolgoztam velük itt-ott, és akkor így nem is kellett őket nagyon keresni, hanem csak kiosztottam a szerepeket rájuk. Kérdezzetek nyugodtan, hogyha valami. Ott a tanár úrnak is van egy... Nekem olyan újakat mondtál, hogy azt mondod, hogy neked meg kell mondani, meg nincsen rossz színész, hanem van rossz rendező, mert nem mondja meg, akkor ezek szerint te vagy a legjobb színész, mert neked mindenkinek tudni kell a szerepét, meg elképzelés, meg egyáltalán az idős sztárok, most mennyire sztárok, vagy mennyire nem, ezek el tudják tőletek olyan fiataltól, mint amilyen te vagy fogadni. Ebből nincsenek konfliktusaitok, vagy nem tudom, hogy működik. Tehát ezeket tényleg úgy, amit mondtál. Ez egy jó kérdés. Változó. Én nekem az a tapasztalatom, hogy a nagyon-nagyon-nagyon jó színészek, azok akármilyen ismertek és idősek, akkor is van bennük a közös munka iránti, megvan egy alázat, ami nem nekem felém szól, hanem a közös munka, meg a filmkészítés mint olyannak szól. És ezt hát én már több nagy ágyúval is dolgoztam, és meg többször volt alkalmam nagyon megijedni ettől, hogy húha, értem, most rögtön egy kis játékfilmre fölkértem egy Pogány Juditot, tehát egy Pogány Judit, úristen, hát ez egy legenda, hát hogy jövök én ahhoz, hogy adjuk neki instrukciót. És az az igazság, hogy ő is az a típus, hogy akire én nagyon felnézek, hogy ő már mindenkivel dolgozott, a kis ujjában van a szakma, de ugyanúgy várja a jó instrukciót, mint bárki más is. És amikor neki tudtam egy olyan instrukciót adni, ami betalált, ami tűpontos volt, és amit tudott használni, ő mindig mondta is nekem, hogy na, ezt most, oké, jó, ezt most értem, jó, ezt most csinálom. És ő ettől ugyanolyan lelkes lett, tehát hogy ez egy ilyen kölcsönhatásban vagyunk mi. Én nem báb színházat csinálok, tehát nem az van, hogy én fölhúzom az ujjamra a színészt és akkor mozgatom. Én úgy tekintem a színészt, mint velem egyenrangú partnert. Most a velem egyenrangú, nyilván én vagyok a góré, tehát hogy az a hierarchiából adódik, hogy mindennek én vagyok tehát a döntéshozásnak a csúcsán én egy embernek kell lennie, és filmben normális esetben az a rendező, tévében meg a producerek, ezért nehéz tévézni. De meg azért van szükség, mert ha több kézben lenne döntés, akkor szétfolynánk. Tehát akkor nem egy irányba haladna a csapat, és az nem működik. De hogy szerintem egy jó színész-rendező kapcsolatban egyenrangúság van, partnerség van. Tehát, hogy én nem vagyok, biztos, hogy nem én vagyok a legjobb színész. Ezek az egy külön szakma. Tehát, hogy ők sokkal jobbakat ki tudnak találni, mint ami nekem valaha eszembe juthat. Nekem az a feladatom, hogy amikor nézek egy alakítást, akkor nekem pont nagyon pontosan meg kell tudnom fogalmaznom, hogy hol csúszott el valami nem stimmelt, és mi nem stimmelt, és mit kéne kipróbálni, hogy ez helyre kerüljön. Vagy mitől lehetne még jobb. Ezek ritmus, hangvétel, nagyon fontos megbeszélni, hogy honnan jön a szereplő, milyen lelki állapotban van, milyen a viszonya vele szemben levővel, tehát nagyon sok mindent át lehet variálni. És én ezt nagyon élvezem, és szerintem a színészek ezért is kedvelnek velem dolgozni, mert a többség szerintem az kedvel, mert nekem ezek a visszajelzések jönnek, mert ez egy játék. Szóval pont ezért szeretünk színészekkel dolgozni, mert hogy lehet játszani. Tényleg azon, hogy azt mondod egy színésznek, hogy most ezt csináld meg dühösen, és meg csinálja dühösen, utána azt mondod neki, hogy jó, most legyél inkább éhes, az is kicsit dühös, de nem úgy. Most legyél türelmetlen, most legyél éppen, most törték össze a szívedet, és úgy gyere be a jelenetbe, és megcsinálja úgy. Hát ez csodálatos. Szóval szerintem ez tök izgi. Nem tudom, ez volt a kérdés? Igen, abszolút. Volt a kedvenc jelenetet? Mi az, amire így nagyon szívesen emlékszel vissza? Tudom, hogy már sok év távlatából, hát, de... Ez inkább csak az, hogy mi az, amit mondjuk... Ha most nekem mutogatnom kéne ebből a filmből valamit, mi az, amit szívesen mutogatnék? Én nagyon kedvelem azt a veszekedős jelenetet, amikor teregetnek. Amikor állnak, van köztük az a szárító, és miközben teregetik a bugyikat, meg a zoknikat, ami ilyen nagyon ilyen kispolgári dolog, hogy teregetünk, pedig hát akár tetszik, akár nem, ezt csináljuk. És közben összeveszünk egy ilyenen, és meg ahogy a mosógépbe, a lehelbe tudja rakni a dolgokat, és közben
becsűri az ajtót, és ideges, és nem tudom, ilyenek. Kérdezzek nyugodtan, ha még marad bennetek valami kérdés. Mit gondolsz, miről szól ez a film? Mi lehetne az üzenete? Te mit mondanál, nem tudom, hogyha három mondatban kellene összefoglalnod, hiszen láttuk, tudjuk, hogy miről szól, de mégis, hogyha ilyen útravalóként kellene adni a fiataloknak, mi lehetne az, ami bármit mondhat. Ők még nyilván nem volt, vagy hát nem tudom, de hogy ugye hosszabb távú kapcsolatokról van szó. Útravalónak mit mond a film? Hát szerintem a levélt, hogy sok szerencsét a monogámiához mindenkinek. Szerintem a filmnek az volt a célkitűzése, vagy nekem az volt a célkitűzése, hogy ez a téma, ez, tehát lehessen erről kicsit beszélni. És az volt a tapasztalatom, hogy tök sokszor emberek, akik megnézték a filmet, hogy nézők visszajelzés, az sokszor az volt, hogy elkezdtek egymás közt, akár párok, vagy haverok erről beszélgetni, hogy ki mit gondol erről. És szerintem ez fontos. Tehát ezekről a dolgokról fontos beszélgetni, mert nem mindenkinek ugyanaz az igénye, meg az elvárása, akár párkapcsolataiban. Tehát, hogy van, aki el se tudja képzelni, hogy egy emberrel legyen 10 éven keresztül, mert úristen, ez unalmas lehet. Van, aki még nem tudja elképzelni, hogy ne egy emberrel legyen élete végéig. Tehát, hogy ezek különbözőek vagyunk, szóval nem vagyunk egyformák, és hát jól láthatóan, amióta már nem köveznek agyon, meg sütik rád a bélyeget, hogy te megcsaltál valakit, meg nem tagad ki az egyház, meg nem kerülsz börtönbe, mondjuk nem kell úgy elválni, hogy 8. Henriként levaktosod az exeidnek a fejét, hogy tovább léphess. Tehát, hogy amióta lehet szétmenni, azóta egy nagyon sok házasság szét is megy. Tehát szerintem érdemes beszélgetni arról, hogy tulajdonképpen a monogámia az mennyire passzol mindenkinek az értékrendjébe. Én nekem az az elméletem, hogy nem mindenkinek az értékrendjébe passzol a hosszú távú monogámia. És ezt jó, ha valaki tudja magáról. Hát ezt nem árt tudni magunkról, ezzel együtt mondom azt, ami ha lehetne üzenet, akkor inkább az lenne, de ez szerintem így nincs megfogalmazva a filmben, ezt csak én mondom, hogy szerintem az önismeretre van a legnagyobb szükség. Tehát, hogy az, hogy az ember saját magával tisztában legyen, és jobban legyen saját magával. Tehát, hogy... És hát ez menet közben tanulja meg, hogy mi az, ami neki oké, mi az, ami nem oké. A kapcsolatokon keresztül akár. A kapcsolatokon keresztül. Nagyon jó zenéje. Ja, bocsáss meg, nem akarom beléd folytani a szót. Nagyon jó zenéje volt a filmnek. Te is zenélsz. Igen, van egy. Ahogy tartod a mikrofon, már kiszúrtam, ja. Hogy nem először, és nem idegen a kezedben. De mesélj nekünk kicsit arról, hogy könnyebb volt így megálmodni a film zenéjét, hogy te magad is zenélsz. Hát az van, hogy nekem van egy együttesem, ami egy csajbanda, punk-szerű, és az a nevünk, hogy The Pin-ups, sokat sejtetően. És azért punk, mert én nagyon rosszul gitározom, tehát hogy én nem tudok elég jól gitározni, de punknak elmegy. Szóval, hogy az a sikálás, amit én művelek, az olyan. A többiek jobban tudnak zenélni, szóval én húzom be a csapatot. Ez van. Viszont cserében még az énekes is, tehát a frontember. Ez nekem egy ilyen kikapcsolás, egy ilyen kreatív szabadság, tehát nincsenek elvárásaim magammal szemben, amikor a pin-ups-szal zenélünk. Filmben hatalmas elvárásaim vannak saját magammal szemben, és jó találni valami másik elfoglaltságot, amiben lazábban lehet megélni a játék örömét. Megint visszakapcsolódtam ide. De visszatérve a kérdésedre, ennek a filmnek a zeneszerzője Moldvai Márk, aki egy írtó őrült, nagyon jó fej csávó. Ő egyébként elektronikus zenéből jön. 1000 évvel ezelőtt volt egy Neo nevű együttes, abban volt ő az egyik agy. Minden kütyűvel rendelkezik, és mindenhez ért, tehát minden, ami elektronika. És mi összekeveredtünk a film kapcsán, hogy mi lenne, ha ő lenne a zeneszerző, csinált nekem egy tracklistet, és nagyon tetszett. És akkor innentől kezdve elkezdtük gyilkolni egymást. Tehát szerintem nagyon rossz az egy zeneszerzőnek, hogyha egy olyan rendezővel dolgozik, akinek ilyen vacak tudása van a zenéről, mint nekem. Mert
valamennyit konyítok hozzá, de nagyon nem eleget. Viszont mindenbe belepofázok. Tehát, hogy ez szerintem neki nem volt olyan jó. Minden esetre a végeredmény nagyon jó lett. Mondom, gyilkoltuk egymást egy fél évig. De aztán utána örültünk mind a ketten. Igen, de nem volt egy könnyű menet. És mind dolgozom manapság? Mi lesz a következő nagy film, amivel itt a moziban láthatunk? Hát, engem bekeberezett a tévésorozat ipar. Én a nyitva után egy amerikai tévésorozatba kaptam felkérést, ez is mindenféle varga betűkkel keveredtem ki külföldre, és elkezdtem végre megint angolul dolgozni, mert ilyen eleve Londonban angolul tanultam meg mindent. És akkor egy amerikai tévésorozatokat rendeztem külföldön, meg ölembe pottyant egy amerikai nagyjátékfilm is. Tehát, hogy én elmentem, elég sokat voltam távol, és tök sokat dolgoztam. És most pedig azért vagyok itthon, mert egy következő tévésorozatot készítek elő, amiről már lehet tudni, meg szerintem ez be is lett jelentve. Ez a Hunyadi című tévésorozat, ami minden idők legkomolyabb büdzséjű, legnagyobb szabású magyar tévésorozata lesz, 15. század, full kosztüm, minden díszlet, minden izét, minden gyártunk, úgyhogy most már mindent tudok a páncélokról, azok készítésről találkoztam, kovácsokkal, tehát hogy ilyen... Új kihívások a szakmában. Abszolút teljesen más világ, szóval nem ilyen lassított felvételes diszkó jeleneteket fogok rendezni, hanem úgy tűnik, hogy hatalmas csatákat. Ez a következő. Hát nagyon sok sikert kívánunk hozzá, és nagyon-nagyon köszönjük, hogy itt voltál velünk. Még egy közös fotóra szeretnénk invitálni. Itt a... De még kérdezhettek is. Igen, és azt is szerettem volna mondani, hogy nyugodtan szerintem bármit. Akkor bárki filmes lenni egyébként? Brigádból? Bármi film, vagy színház, vagy ilyesmi? Nem sikerült jól eladnom ezt a szakmát, pedig olyan jó. Tényleg rengeteg meló lesz. Pár hete a Lóth Balázsral beszélgettünk ugye itt, és ő is azt mondta, hogy ő a Szegedi Egyetemen végzett, és hogy nem kell itt megijedni attól, tehát, hogy bármilyen végzettséggel lehet még erre a szakmára. Hát azért a Lóth Balázs végezte az SZF-ét. Igen, hogy az első végzettsége, amikor eldöntötte, hogy filmrendező lesz, akkor még a... Hát most ő is valami elég nagyot forgat, azt elmesélte, hogy éve van? Igen, mesélte. Most csupa ilyen lesz minden történelmi természetesen. Úgyhogy megéri moziba jönni, tévét nézni, melyik csatornán látjuk majd ott, azt már lehet tudni? Nem, még nem. Jó. Inkább külföldi. Akkor figyeljük külföldit. Köszönjük szépen. Én köszönöm. Meg hát köszönjük a fiatalok részvételét. Várunk legközelebb is benneteket a moziba. Köszönöm szépen.